József Attila, arszpoétika. Költő vagyok. Mit érdekel engem a költészet maga? Nem volna szép, ha égre kelne az éjj folyó csillaga. Az idő lassan elszivárog. Nem lógok a mesék tején, hörpintek valódi világot, habzó éggel a tetején. Szép a forrás, fürödni abban. A nyugalom, a remegés, egymást öleli, s kél a habban kecsesen okos csevegés. Más költők, mi gondom ezekkel? Mocskolván magukat szedik, koholt képekkel és szeszekkel mímeljen mámort mindegyik. Én túllépek-e mai kocsmán? Az értelemig, és tovább, szabad ésszel nem adom ocsmány módon a szolga ostobát. Ehess, ihass, ölelhess, alhass, a mindenséggel mérd magad, sziszegve se szolgáljak aljas, nyomorító hatalmakat. Nincs alku, én hadd legyek boldog, másképp akárki meggyaláz, megjelölnek pirosló foltok, elissza nedveim a láz. Én nem fogom be pörös számot, a tudásnak teszek panaszt. S rám tekint pártfogóne század, rám gondol szántván a paraszt, engem sejdít a munkás teste két merev mozdulat között. Rám vár mozi előtt este, suhanc a rosszul öltözött. S hol táborokba gyűlt bitangok, verseim rendjét üldözik, felindulnak testvéri tankok, szerte dübögni rímeid. Én mondom, még nem nagy az ember, de képzeli, hát szertelen. Kísérje két szülője szemmel a szellem és a szerelem.